Szevasztok, rigók! Csoki mindenkinek és pacsi. Megtörtént a beköszödés. Örülsz! Nagyon rég volt ilyen tombolás vidinyó, úgyhogy rendeltem az internetnő egy ilyen tombolás dobozt, amiben a bána se tudja, hogy mi van. Össz fogjuk kibontani! Örülsz? Nyomd meg a lájkot, ne legyél irigy, ingyen van a like! Pofasz főhabosra! Mi a fa? Itt van el a doboz, testvér. Ebben vannak a nagy titkos dolgok, amiket nem tudjuk mi az. Amelyik bazd meg. Magzatvizam elfolyik. Így. Mögmetszettük, mint a szőlőt, a vászonzsákot, mögmetszettük. Olyan kommenteket írtok, hogy teherbe esek. Jó? Szóval ennyi csomag érkezett. Hello! I am kibontó ember. OK és végzettségem van a kibontásból. Úgyhogy ennek megfelelően meg is indulom, mint a tolófájás. Érintésre ez egy puha valami lehetne. Próbálom úgy, hogy egy feliratot ne lássatok. Jézus ereje. Jézus! Úr is tolkált neki! Card phone! Jó napot kívánok! Ez mi a faszom? Gyerekek, olyan, mint valami Az egy terminállal lehet fizetni ezentől a streamon. Ezzel lehet telefonálni? Holy crab, kérem alásan. Holy crab. Crab. Nem érted? Szóval nem tudom mi ez. SIM-kártyát kell belevágni, és akkor így hálózni kell vele. Nem tudom, lehet, hogy gépre kell rákötni, és úgy lehet fölhívni a nagy emeldíjas pronyó számokat. Egy határozott bölérmetszéssel ki is szabadítsuk fogságából ezt a Úristen! Jézus Mária! Egy félelmetesen LCD writing tablet. Na most egyébként ennek a csomagnak az ára elég húzós. Maximum majd hóvégén meg nem eszünk. Hú, gyerekek, a szamuráj múltam azért visszaköszönított. Egy bemetszést ejtünk egy Y-t. Hopp! Ott is van. Holy crab! Az óvodában volt ilyen rajztábla, kérem. Jézus! Úristen! Tudunk rajzolni valamit? Most megpróbálom lerajzolni a kedvenc nézőmet. Oké. Nem tudom, hogy sikerül-e. Azt a kurva! Hát nem tudom, mennyire látszik. Tunyacsápnak az orra. Fejjel lefele, nem tudom, látszik egyáltalán, bazd meg. És egy gombnyomással el lehet törölni. Tehát ülsz a villamosoncsira, ráírod, hogy anál kérdőjel, megmutatod, a melletted ülnek, mire oda néz a szomszédba az öreg, azt, hogy bum, el van törölve. Nem történt semmi. Haha! Jézus! Ki ez a titkos üzenetet író ember? Jön a következő bástya. Úristen! A legnagyobb csomag is lehetne, de egy közepeset választunk, és már íme itt is van a bömetszés. Úristen, egy boldog családnevet. Kaptam egy családot! De örülök, fölvehetjük a csokot. Próbálom úgy kibontani, hogy ti is lássátok. Úristen, egy Jézus ereje, egy kamera. Egy kamera. Egy biztonsági kamera 3 antennával főszerelkezve, hogyha esetleg magányos az éjszaka, egy antennát elveszel, a 2-vel is működik, és te sem vagy annyira egyedül. Annyi minden lesz, mint a nyű. És itt nem egy család van. Sajnos. Miért nem? Jézusom, ez egy Super Nintendo Minigame Anniversary Edition Entertainment System. Holy crap. Azt a 7 meg a 8-át. Egy Super Nintendo. Anyád, ez mondjuk geci menő. Gyerekek, ez viszont menő. Most jött ki ez a mini Super Nintendo, nem tudom, hogy ez, lehet, hogy ez csak egy
Egy laza kínai utánzat. Valószínű. De íme itt van, hát most letesztelni nem fogjuk, de ha kérdezitek, akkor megmondom, hogy működött-e vagy sem. Viszont a kontrollere az tök olyan, mint a Super Nintendo-jé. Jézus ereje! Super! Hamisítvány Nintendo a második neve. 620 Classic Game. Úristen! Pont akkora centiméterben, mint a nőmi mint a vérnyomásom. Az is 620. Smart Watch! Úristen, egy Smart Watch! Smart Watch! Watch Smart! Ki kell izéni? Aha. Jó, egyszer már volt nálam ilyen Smart Watch. Nem mondom, hogy a legjobb volt a környéken. Smart Watch! Watch Smart! Lehet el kéne menni piacozni, bazik, egy piacozós vlog. More. Hát ez... Úristókát neki! Bekapcsol. Működj, genyó. Bika kábelt kell, nem kapcsol be? Lehet, hogy egyébként van a dobozában egy aksi. Jó, ez látszik, hogy azért nem a csúcs technika. Tehát oda vigyázzál. Nézzük meg ezt testvérek. Bám! Mint akar... Jézusom, ez egy Anal Intruder 2000. Jézus, egy Anal Intruder! Nem, amúgy nem az. LED Solar Torchlight. Úristen! Egy torchlight, egy LED és solar is egyben. Holy crap, holy crap. Ez a lakás, a házat kell megvilágítani vele, benne van minden tartozék. Csíszüsz. Úgy érzem magam, mint Szürke Gandalf, bazd meg. Geci, ez esküszöm, én vagyok Merlin, bazd meg. Innomine Pater Noster, nem viselkedsz rák meg Fosztel. Merlin, ezen túl csak szólítsatok Merlinnek. A nagy varázsló. Érzem is, hogy átjár az erő. Vagy csak a tegnapi töltött káposzta mocorog, de valami történik. Az anyómat, most nézem a Merlini pálcát, hogy Dassist nap sugártásra aktiválódik. Jézus! Hoppá, Rézimi! Hoppá! Bazeg, csiholjál már valami fényeket. Csiholjál már. Merlin a varázsló, fölízik a kezében a pálca. Hát itt sok minden ízik, de a pálca pont nem. Úgyhogy ez a legjobb eddig, bazd meg. Itt a kövi. A kés meg hol a gyászban, itten van. Úristen! Soha nem láttam még ilyet! Mindig is elrab, ez mi a geci amúgy? Wireless Wi-Fi repeater. Azt a 7 meg a 8-át neki, a macska rúgja meg. A razait hűz Mária a lánc talpas. Szóval bedugod a izébe, a konnektorba, és elvileg erősíti a Wi-Fi-t. Hát most ezt nem tudom letesztelni. A Wireless and Wi-Fi repeater. Vágott csotány? Adrenalin úgy fölszökött bennem, padlásra. Vágod? Hol izgalmak történnek itt? A híradóban nincs ennyi minden. Úristen, egy fa alakú análdugó. Hát ez mi a hoki? Jézus, ha magányos vagy, bele tudsz googolni. Jó, fejezzétek be ezt a szexuális vicceket. Ez egy vallásos műsor a kurva életbe. Büszkentyű, egy kis kancsó. Úristen, mindjárt sírok. Egy igazi kis kancsó volt benne. Úristen, távirányító van hozzád, mi a faszomat tud ez? Ez ilyen párologtató? Monsieur párologtató, Jézus, ez egy párologtató, bazd meg. Nem, párátlanító csira. Water outlet, így van, ez egy párátlanító, egy egyedi dizájnnal, világítással megáldott párátlanító. Rendelje meg most, és már durran is a 18 sebességes rogybicikli. Ajándékba. Eddig esküszöm, a Merlin pálca volt a legvagányabb, úgy rohadjak meg. Egy akkumulátoros gépezet. Ilyen korán reggel, hajnalán. Úristen, dolgozni kell vele. Mindjárt kivettem meg az ablakon. Ha bazeg van akkor a siagegyú, akarod bedurran. A szexrobot újra támad. Itt a következő csomag. Úristen!
Egy eljegyzési gyűrű lesz itt nekem. Olyan pici. Egy SQ80. Egy Full HD kamera. Jézus! Hát most ezt nem tudom, hogy ez... Én egyszer próbáltam ilyet, bazd meg. Mi a fasz? Beszarok. Hát ezzel már végbél tükrözést is lehet végrehajtani, bazd meg. Úristen! Tehát ekkora vágod? Így megmutatom, és hello. Jézus! Azt a mindenit 7 meg a 8-át! Gondolkodtál már azon, hogy hova fogod eltenni a bundás kenyeret, mikor már nem kell? Itt a megoldás! Egy tányérkészlet, edény, üveg, tároló berendezések, szív leszakad, máj reped, úristen, és ott is van a bundás kenyér tároló szett. Ez egy, azt gondolom, ez egy felejthetetlen pillanat a csatin. És íme a következő doboz. Hát bazd meg, itt ma durrogni fognak a főzős videók. Hát ez mi a gyász? Egy gyönyörű és nagyon szép Bachmeier és CO bástya által összeklofolt 20 cm-us palacsinta sütkérezésre alkalmas berendezés Magyarországon először videóban. Holy crab, és itt a szemünk előtt válik valóra egy álom. Ez lesz most nekem a főzős bálom. Az anyómat! Még teteje is van, szóval nem pálik meg a tonyás rántotta. Házmorodói tonyás rántotta. Egy fazékunk is van, egy palacsinta sütő ember is van a környéken. Úristen, egy hosszúkás doboz. Reméljük, hogy nem egy halszagú varázspálca, egy műbroki van benne. Vagy inkább, úristen, ismét lecsap a Jedi. Be lehet állítani hokiba. Ez az, amikor tudod, már a sokadik menet után vagy, de még mindig nem bír magával. Ez pedig az első éjszakás, ez pedig a sürgősségi. És egy újabb, kisebb csomag. Hát azok hány csomag van itt? Min a nyű? Egy Mira Screen. Mindig is szerettem volna egy Mira Screen-t. Wireless display. Tehát bedugom a telómat, ezt láttam valahol egyébként, hogy bedugod a telódba és a tévé átveszi, de ez olyan habisztinek tűnik. Ha meg nem, akkor egy rohadt szemét állat vagyok. Egy csúnya influencer. Úristen, egy ázsiai doboz. Hol a vegyvédelmi ruha? Azt a kurva. És rá van írva, hogy Prizsnyicki. Vagy egy kész szolárium, vagy mi a fasz? Már mindenre fel kell készülni, bazd meg. Durrog a kész szolárium, testrész. Úr istókát neki. Azt a 7 meg a 8-át. Ez igen, ez egy asztali lámpa. Egyébként pont szükségem van egyre, szóval ez nem rossz. És ott van benne a világításos berendezés. Kábel nem volt hozzá. Nézheted, csak ne kapcsold be, bazd meg, mint Móriczka a tévét. Ja, de nem itt van. Aha, megvan. Aha. Oké. Most szeretnétek, hogy leteszteljük, mert olyan hülye vagyok, nem hoztam ide konnektort, szóval nincsen. Tehát így néz ki, erősséget lehet állítani IC. Mi a fasz, be sincs dugva? Hát be sincs dugva. Aksis vagy mi? More nincs bedugva, az világít. Ki ez a Zsizi Blue, a mentalista? Áram nélkül világító lámpák. Jézus. Jó, hát ez egy asztali lámpa, ez menő. Kicsi zavar, hogy kínai írások vannak rajta, de amúgy ez ilyen. Itt van egy újabb, kisebb csomag, már nincs sok hátra, csak 4 darab. Azt a i99 Touch My Penis. Ja nem, az nincs odaírva. Ez egy Bluetooth füles? Ez mennyire lehet működőképes? Ki ez a csomagoló ember? Egy újabb csomi. Azt a kurva mi van itt, jöhetnétek takarítani. Nem szégyelitek magatokat? És akkor megérkezett. Úristen! Jézusom! Egy igazi ébresztő órával ellátott berendezés. Hát nem tudom, ezek a cuccok egyébként úgy néz ki, mint ilyen fa lenne, és akkor itt világít, gondolom. Nem tudom, hogy mennyire megbízhatók ezek. Ez egy autós telefontartó,
ami elvileg smart. Jézusom. Wireless. Most őszinte legyek, egyszer már vettem ilyet. És valóban érzékeli a telefont egyébként, de ahogy kinyílik, az olyan hangos, mint egy kamaz. A motor így. És még tölti is egyébként. Íme ez a fenomenális és hihetetlenül. Úristen, headlight! C9! Az meg mi a faszom? Ez valami autóhoz való cucc. Ja. Jézusom. És íme. Egy AC pumpa alakú. Ezt most nem értem, bassz meg. Ja, aha. Tehát íme itt ez a headlight rész, az ilyen ventilátor és hűtésekkel kapcsolatos történet. Na íme a következő csomag. És egyben az utolsó dobpergés, azt hiszem az utolsó. Körülnézek. Dobpergés. Azt a kurva! A legnagyobb, a böf! Egy Sokol Radio. Azt hiszem. Anyád, ez mondjuk geci menőn néz ki, ezt már most látom, hogy ez a böf. A böf! Úristókát neki! Jézus Máriusz! Ezt be kell izzítani, csoró. Ezt be kell izzítani. Jézus ereje. Ez kurva menőn néz ki. Lehet, hogy már csak tényleg egy gagyi fos, de... És távirányítás, teskavágás, Jézus ereje, és Antennánszky Péter, az úristókát. Be kell fogni a nagy híradókat. Csinálta bárra! What? Tibi, Csaba! Jézusom, közben világított egy pillanat. Pénteken meg szombaton!